fél éve jártam a színművészeti főiskolára, és úgy mentem el a meghallgatásra. Jött a meghallgatás után talán két héttel a hír, hogy akkor megkaptam első szereposztásban a Dorian Grayt. Ó, a kép vált meg engem. De szép, én és a kép, még egy idősek egyformák, de meddig, meddig még? Az élet csúfá tesz engem, míg te szép marad. Felkértek a Dorian Gray német nyelvű turnéjára, mint Dorian Gray, és hát az egy ilyen fú, teljes nagy extázis volt. Mi ezt több százszor eljátszottuk német nyelv területen, tehát szerte Európában. Mr. Dorian Gray. Csodálatos. Az ő jelenlétük nekem egyfajta biztonságot ad. Tehát tudom azt, hogy ha bármi kérdésem vagy problémám van, akár énekileg, vagy a karakterrel, érzésben, hogy most mit kellene játszani, vagy mit érezhet ez a fiú. Elmondhatatlan érzés ennek az egésznek most ez az összetalálkozása és körbeérése. Szoktam fogalmazni, hogy aki egyszer akár csak meghallja ezt a zenét, vagy megérinti ez a dolog, az onnantól kezdve, mintha egy injekcióval beleszúrták volna, és a véráramban kering ez a darab, és ez a történet, és hát ugye ez a zene, amit Várkonyi Matyi megírt. Várkonyi Mátyás szerintem 25-30 évvel megelőzte a korát ezzel a zenével, mert ez egy olyan funkciója a musicalnek, a rock operának, a modern operának, akár egy-egy részben megjelenik az ír népszere hatása, picit a Mahleri, nagyon sötét színe. Ez egy olyan funkció, ami szerintem mostan igazán a helyén. És amikor kiderült, hogy kik lesznek a színésztársaim, vagy a Humondai Zsolttól kezdve Petri Biztos, Urmán Zsuzsi, Vásári Mónika, tehát tényleg a Rock Színház akkori krémje itt van, tehát én az első olvasópróbán bejöttem, és úgy éreztem, hogy nem szakadt meg semmi, ugyanott folytatjuk, ahol 28 éve elindult ez a Dorian Gray. Ne keresd az utat, indulj bátra légy, az égben zárja és használd ki azt a felhőtlen csodát, amit nem adhat meg már. Azt gondolom, hogy amit én Dorian Grayként megéltem a Lord Harry hatásában, azt én most másik oldalról tudom, hogy mit szeretnék elérni a Dorian Graynél, hogy milyen hatásokat tett ezt a fajta Oscar Wilde-i brilliáns elmét, ezt a fajta korántól lényegesen modernebbül gondolkodó, tisztábban látó, sziporkázó, szarkasztikus, humorú és egy véleményt formáló szellemiségét, azt hiszem, hogy ezt próbálom megtalálni benne. Tehát aki úgy tud bánni az emberekkel és az emberi lélekkel, hogy ők maguk sem veszik észre, mert mint egy nagyon-nagyon jó pszichológus. Ha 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 ha!
ez mindenképpen egy jó karakter, a hatásaiban negatívvá válik. A Lord Harry szembe kerül azzal, amit látja, hogy okozott, ahova el tudta juttatni a Dorian. Tehát egy idő után a játék, az élvezet, a hedonizmus egy visszafordíthatatlan, önpusztító dologgá válik, és ez onnantól kezdve neki is összetöri a lelkét, szinte az öngyilkossági kergeti. Hogy örökké fiatal tudsz maradni, az egy olyan adomány, vagy egy olyan, amit nem lehet igazából kezelni. Tehát belecsúszik egy olyan életbe, amivel rengeteg embernek az életét teszi tönkre, azáltal, hogy ő élvezni akarja, és ő mindent megtehet. Szerintem ez egy nagyon erős közölni való, hogy hiába kapunk bizonyos dolgokat az életben, nem tehetjük meg azt, hogy más emberek életét a saját érdekeink miatt mondjuk tönkre tesszük. És ezt ő megszenvedi erőteljesen, és a végén ebbe ő bele is őrül. Ha újra megtalálnám, ami régen elveszett, ha újra kezdhetném elpocsékolt életemet, újra meglenném a teremtés csodáját, a mennyei angyal földi hasonmását. Egy ária is került bele, ami megmutatja, hogy ment tönkre az ő élete, hogy egy igazi festménye volt, és egy igazi múzsája Dorian Gray, és ahogy ezt elvesztette, gyakorlatilag szétesett az élete, és elzüllött, és nem találja helyét a világban. Ez egy ilyen iszonyat szívügye mindenkinek. Ez egy ilyen óriási kohézió, egy nagyon erős kohézió a társulatban, és mindenki azt akarja, hogy ez a lehető legjobban sikerüljön, és ez abszolút érezhető.